Oroszország szerint korai következtetéseket levonni az ankarai nagykövetüket lelövő merénylő hátteréről. A Kreml szóvivője szerdán azt mondta, az orosz-török közös nyomozócsoportnak kell kiderítenie a körülményeket. Dmitri Peszkov ezzel némileg ellentmondott a török külügyminiszternek, aki azzal hívta fel kedden az amerikai külügyminisztert, hogy Ankara és Moszkva szerint is az Egyesült Államokban élő török hitszónok Fethullah Gülen Erdoğan államfő ellenfele buzdította fel a támadót. Az orosz elnök szóvivője szerdán arról is beszélt, hogy Andrei Karlov ankarai nagykövetük hétfői meggyilkolása komoly csapás Törökország megítélésének. Közben az orosz elnök Posztumusz az Oroszország hőse címet adományozta a török fővárosban lelőtt diplomatának. Ez az állam legmagasabb katonai kitüntetése. Az áldozatra 1 perc csenddel emlékeztek szerdán az orosz törvényhozásban.